jó szívvel ajánlom igazgató urat, Lacit, és egyben azt ígérem neki, hogy mindenben, természetesen nem csak én, hanem ahogy eddig is tettük, segítjük egymást, és az ő munkáját is. Dénes Sándor nem vonul vissza a közélettől, a kiskanizsaiakat a jövőben is szívesen képviseli majd a közgyűlésben, így a 10. választókerület jelöltjeként indul. Minden döntés nehéz, de ez különösen az volt. Igaz, hogy én annak idején azt mondtam, hogy 5 évre vállalom a polgármesterséget, és ez nagyon gyorsan elszaladt. 62 éves vagyok, és imádok tanítani. Ezt mindenki tudja. Egyébként én polgármesterként is, mert hogy erre van lehetőség, tanítottam az iskolámban. És el kellett dönteni, hogy hogyan tovább, tehát nem volt könnyű, de úgy döntöttem, hogy hátrébb állok, ami azt jelenti, hogy visszamegyek tanítani a gimnáziumba, és több időt szeretnék a családdal tölteni. Balogh László, a Fidesz-KDNP polgármester jelöltje, a Humán Bizottság elnöke kiemelte, neki és csapatának Nagykanizsa a világ közepe, és együttműködését ajánlja minden kanizsainak. Hiszünk Nagykanizsában, ezzel együtt Kanizsa mindenkié, de leginkább azoké, akik hisznek benne. Ebből kiindulva szeretnénk, ha minél többek számára igazi otthon lenne Nagykanizsa, mert azért vagyunk a világon, hogy valahol otthon legyünk benne. Tudunk tenni azt hiszem mindannyian, hogy szebben, jobban éljünk. Szeretnénk támaszkodni az elmúlt városvezetések eredményeire, és természetesen szeretnénk előbrelépést minden területen, ami Kanizsával kapcsolatos. Cseresnyés Péter országgyűlési képviselő, választókerületi elnök kiemelte, minden kanizsai városrész fejlődött az elmúlt időszakban, és ez a folyamat nem áll meg. A nagy beruházások, így például az új ipari park kialakítása, valamint a sportcsarnok építés és a Ferences kolostor megújítása mind megvalósul a közeljövőben. Tehát folyamatosan történik egy fejlesztés, folyamatosan történik egy tervezés a fejlesztések továbbitele érdekében, és ez a csapat, amelyiket ma bemutattunk erre a további munkára és a fejlesztések továbbitelére alkalmas, odaadó, a közösségért tenni akaró emberekből áll, olyanokból, akik nem csak a politika, a pártpolitika világából jöttek, hanem akik már civilként is nagyon sokat tettek kisebb-nagyobb közösségekért, hisz 3 olyan új képviselőjelölt van a csapatban, akik a civil életben mutattak föl komoly eredményeket. A Fidesz-KDNP jelöltjeit a Nagyon Kanizsa Egyesület és a Nagykanizsai Polgári Egyesület is támogatja a helyhatósági választásokon.